Jaj, úristen, jönni fog egy ször. Jaj, úristen, Margit, ne! Na, az finom volt. Hallod, finom volt. Oké. Közelítottam az OBS-t. Aha. Mondjuk Rodi. Mát? Na, ugyanarra szint az busangét. Bálint. Ember legyen top, aki ezt hajnal ekkor. Azon gondolkozok, hogy vegyek egy Code Breacher-t. Nem akarok venni Code Breacher-t. Nem vettem semmit. Tudtam, hogy nem vettem. Világítugóm! No, hát bár! Melyek a kulcskártyáját? Vagy valami érdekes? Mert milyen volt a szekrény, a tegnapi szekrény? Ja, az a... Szilva születésű. Szar. Könnyítjük kedves nézőink figyelmét, hogy a következő műsorszám megtekintése 12 éven fogja történni. Meg tök mindegy. Elkészülnek mindenre. Hát nem csak mindegy. Mi van itt? Hát nem basz a szívem. Miért? Az csak tesek. Talán lehetőség van online foglalni és a beállítás előtt 12 órában maximum 60 napra lenni. Miért is Már meg basz a szívem. Miért? És a szükségem. A Budapesten voltunk a Ja. Olyan még semmi nem jön, de mi akkor is fosok. Pikart. További információ a oldalon található. Erre kell menni, erre kell jönni. Ez nem jössz. Ő nem mondjuk egy flashlight. Flashlight! Olala. Ulala! Ó, jutás, hogy tralala. Majd így És benne esetleg valami. Ez bad meg, olyannyira új szintre emeli a Doors. Nézd már, valaki ideges volt. Próbálod viccel elterelni a félelmet? Ha? Végül? Viccel próbálod elterelni a félelmet? Talán. Több kevesebb sikerrel? Ja. Ödik? Olyan sikeres, hogy mint... Mi az? Igen, igen, itt van egy étcsoki. Az a büdös semmi. Igen, itt van egy étcsoki, de mi van vele? Semmi. Még egy könyv, de mindegy. Bálint. Take us back to the submarine, please. Nem. Made in Ocean Gate. Itt Mariska. Na, és ott tényleg még jobban fosok amúgy. Mit villog a... Mit villog? Éppen valami élet. Hát keci. Hát Erre kell menni. Szúnyog. Csútány! Nem áll. Nem mondjuk én pókember. Olala! Simi. Volt meg, ha egy való életben egy munka lenne. Szeretem, mert felmondanak az első napom. Első percben. Már a... miatt még kiérek, akkor... Tesz fel, ha tulajdonos, azt kirúgja engem. Ja? Mi az van? Hát nem, ezek szarok, nem működnek. Jöjjj! Ja. Van a kártya? Nincs ez, csak bazd meg. Nem kell kártya, ember. Ja? Akkor innen a piros lámpák egyszerűen... Igen. Nem, tudom. Ez hátra. Bú. Eh? Tehát mit rá le. Menjünk.
Ezek a hangok vannak az agya. Bazd meg. Nem látok semmit. Flash-et. Boci, tarkas, ez flash a farka. Ja, igen. Igen, miatt? Elővéres, hátul is véres. Elővéres, Boci, na. tarkas ebből. Jó. Boci, tarkas ebből se farka. Oda menjünk baszni, ahol szett. Ja. Hol az a kurva kiskát ember? A kezembe. Nyíj ki. Szezám tárul. Julius Cézár saláta. Probléma. Na. Mr. Kirizeine. Várjál. Képzelj el egy világot, amit képetszel. Nem ez, az olyan, mint a Nem mennék dupphangja, oda, én tudod? nem akarok oda menni. Itt ilyen dupphangokból lehet rájönni. Az, hogy a dub aztán könnyen ki lehet kerülni. Tudod, az a híres strattal, amit mutattam egyszer. Azt az item locker. Hát mert hogy ott esetleg nem ugyanolyan számú ajtók vannak. Igen. Itt is ilyen dupphangok a ajtóba. Nem is tudom melyik volt, jobb vagy bal. Nem is tudom. Én is Orszpen is. Én is Orszpen is Orven is. Azt a rohadt, nézd meg! Megamind deployed! Holla le! Mert nem Úgy Megamind. tűnik, hogy Szíriában vagyunk. Hát mi kell itt, hogy valahol. Mi ezt itt? Szörny. Hogy ezt megadjasztom meg, akkor meg... Ez le. Elvileg nem. Hogy bármikor jöhetek, vagy csak... Már egyszerre nem bízok. Ne csak mert itt a akváriumos szoba. Fizétek felmenni. A gondosulás segítségével a nap minden percében biztonságban. Ugye nem csak én félek elhúzni. De az közelebb van, nem? Minden elérhető diszpécser szolgálattal együtt segít. Ma más ilyen félek elmenni? A hatóság felettiek számára a kormányáltal támogatott ingyenes program keretében. Még nem illik a geci benne az idéba. Menjünk erre. Adám, nézd már meg. Menjünk már bele. Menjünk már bele. Vigyázz, sokkoló. A következő néhány... Adám. Bálint, gyere! Nézd. Na, vedd elő a cover of hell skilleket. Hát. Mindig az aját az elvileg. Nem. Vigyázz meg, vigyázz, harap. Milyen baldi, bazd meg. Na, kifele. Na, csak volt áram. Ah. Hagyjuk a rákba. Nem is arra fejek. De valaki kérdezik, akkor mondom, azt összepisáltam magam. Én csak arra. Most igen. Mert nem. Most nem. De mikor... Szukblip. Jön valami. Jön Mónika. Úgy nem jön semmi, csak poénkodtam. Konosséget. Meg a Kárpát-medence térségét észak-nyugat felől, milyen húg közepén. Hogy elpicsálják? Hol maradunk? Megharapvatta a seggemet, a poli. Én jobban megijedtem, bord meg azt, ami rád ment. Én megharapta a seggemet, egy polip.
fajta légúszás. A csúcsértékek 31 és 34 fok között mozognak majd. Ezt követően kedden 30 szerdán már erőteljesedezhető, hogy előcsúszódó, és kedden több helyen készülhetünk. Azt a kurva. Csütörtökön 30 Mi az? Viszont nem értem meg. csúcsértékek viszont a hétvégére visszatérősön. Menjünk erre. De amit a dorba tudod. A nagy szabad. Na, az a... Nincs. Hát elmész még arra, mikor úgy Tök kap... jó. Úgy kapunk Screech-et, Screech-et szart én. Scratch még mindig, de hogy kell, ez a izé cucci. Mi? Mondd meg a nevét. Itt kaptunk izét, ambust. Én mikor kivittem a dorst az iskolába. Hatodikban. Ádám Július színű, hogy legenda. Valójában semmit nem ért el. Ez a kulcs. Fú. Majd amúgy... Amúgy nincs, amúgy még egy kulcskártya. És te visz... Kéne egy izé. Majd szerintem húzzál be egy lokkerbe. Meg fogunk csinálni a Plain Sight achievementet. Milyen achievementet? Plain Sight. Az mi? Mikor az ember nem bújja sehova és túl éli a rást. Azt már te megcsináltad. Ja? Tudom, Tegnap. Hát mikor Tudom. el... tudom, el... tudom, work smart, not hard. Mi ez már? Void. Ha az itt olaj, akkor ide kell jönni Amerikának. Amerika, fuck yeah. Ja, akkor nem Szaúd-Arábiától kell szopja, az csak olajat. Ez már... Én Dországig, gyersz ne ide jutni. Főleg az utolsó 10. Hú, de mit csinál, ha ott lennék Dor 99-ben, már látnád a végét, azt valamitől meghalnál. Tunt. Valaki tényleg itt egy Dor a roomsba. Ez most melyik? Miki? Köszönöm. Én visszamentem. Itt van egy idő, hogy locker. Én visszamentem. Én reordelál. Hallod már? Miért? Utolsó pillanatban bújtam el és mikor akartam a jumpscare-t, akkor bújtam el és túláltam. Lettem az osmány pofáját. Nem tudod, hogy ne sajtónál mi vár ránk. Ó, jutás, mit tralala. Normális, nem tudom mi vár ránk, de ne sajtónál. Ott van. Nagyon, most egy kérdésem. Ja? Öreg. Majd csak akkor, amikor szerepik, a lámpa villog, nem? Intenzív csútány hangok. Van olyan ször, aminél nincs a lámpa villogás jelzésként. Ambus. De ebben a játékban. Nem tudom. Talán nem jöttem meg a rogúrt, a rogúr videót. Kivéve, ha az ambust is, akkor valószínűleg kibaszták. Szerintem is egy ambus. De az azt hogy most Aztán ez egy masszív hangjelzéssel van szerintem olyan. Ha nem a kikard. Ja, de nem kell az út. Eddig most seggedbe, ja? Mit akarod nekem, ha? Semmit. Ó, flashlight. Hol a flashlight? A helyén. Jó, maradok is. Köszi, jó, köszi. Kéne még egy Code Breacher, nem? Ha elviszonyunk arra a tenepi ládára, tudod, az a izé. Nézd kell a kettők olyan Code... Baszta! Ja. Készülsz, hogy kell föladta. Mi?
Készül széke feladta. Nem akarom tudni, hogy 50-es ajtón mi vár ránk. Ha valami. Ez zöld fény. Kinder Surprise. Az zöld fényből egy még pará, mint a piros. Piroshoz kell vinni. Logikai játék. Aha. Kap is el. Jó. Nem így kéne Bálint. Sőt. Hanem erre. Jó. Addig én körülnézek, oké? Meg valami Oké. kell. Jó. Az 50 éves férfi tudjuk nem hajlott gyorsan, a motor is alig tört össze, de olyan szerencsétlen esett le róla, hogy nem tudjuk kocsira rá és segítségét adni. Hát. Elcsúsztam. Szóval, mit csináltunk mi? Ha? Ezt a helyetben én Én démonszáltam. azt hiszem, hogy Szirgyet találtam az egyik fiúkba. Bomba. Szarvat. És a zöld lámpa még parább, mint a piros. Majdnem. Lantern! Lantern! Már nem akarom... Hogy még jó ajtó? Nem tudom melyikre menni, nem. Három ajtó is van Menjünk ember. a 36-osba, menjünk a 36-osba. Jó. Jó ötlet. Battery. I eat batteries. Továbbra is keresik a túlélőket Kína nyugati részén, ahol... Ebben nem mennék bele. A rengeteg eső után megállottak a folyók és sávok. Az ott villanzik a 36-os. 34-es. Hopp! Ja, az utolsó ajtó, az előző volt. Bányt akkor? Akkor... Szerintem van melyik, vagy ez? Melyik az, amiben a legszívesebben, amiben először bemennél? Talán ez. Nekem talán még ezt nem. szápén van én. Talán azt nem. Mi? Talán azt nem, mert pont akkor hallottam a ízét. Mika. Lasságy. Ajaj. Ice geci. Nem bírok elnézni tőle. Kösz Bálint, 18 HP volt túléltem. Várjál, gyere ide. Nesza. Na híred fel vele magad. Gaggaga. Ó, 93 HP-n vagyok. Megkaptam a izé. Megöltem az egyik achievementet. A izé. De azt a macskás harcot. Gyere. Ugyan! Amúgy toppá meg jobban megértik, mint magától a szöntől ember. Én csak így néztem, hogy mi a szar az a néhány finish jumpscare. Meg ezt játszanat hajnal egykor. Ne? Ezt játszanat hajnal egykor. Hajnali egykor? Max az 112-t van mellettem, raktam. Ja, szeretem, hogy a szomszédai meg nem annyira fognak utána kedvelni. És így, hogy eddig is kedvelnének. Az, hogy most mondjuk nekem is ez kellős életem lenni. 37-en vagyok. Geci, az eyes. Mindve semmit. Mi legyen? Jó, túléltem. Jó, kikerültem. De most még ez mit tesznek erre meg? Jó. De csak az eyes-et, ami veszélyesebé teszi. Nem csak így az ember így itt van, azt kész. Ez még nehezebb, mint a Door Super Hard mód. Az egy Cold Breacher. Na még kéne egy. Még kéne egy Cold Breacher, csak megkapja megint azt az ajtót, ahol van az a doboz, akkor azt kéne nyitni. Melyiket akkor csontvázas geci?
Nem, az a izé. Milyen? Hogy Az néz? egyik ajtó, az egyik ajtó mi ez? Kell 2 Good Breacher. Rátul neked ember, Bálint? Ez az? Aha. Akkor jó. Mi ez a nevelték? Ez ambush szerintem. Meghaltam! Túl gyorsan bújtam be abba a kurva szekrénybe. Meghaltunk Bálint. Engler. Angler volt. Igen, Engler. Az a bambusz variáns? Nem. Anyád! Anyád! Ne. Majd ne puszáltam a gőztad. Na értünk téged. Erre kilépok a lobbyba, bassz meg! Komoly vagy, köcsög. Nagyon komoly vagy. Olyan vagyok, mint készítő a Burger Kingben. Whopper. Anyád, mi a fa? Whopper, Jane Rubber Cheaper, Whopper. Whopper. I'll take it the second tower. Ókoriságát és az eltűnt mamában, ugye, hogy is volt, anya biztos nagyon örülne. Azt a Mónika. Már nem kaptam én nagy ezt. És nem tudtam, mikor mit hely. Többen gondoltam, hogy én nem ott nyitogató, pedig amit szerintem, hogy nagyon szeretném. Az édesapámmal értek. Nem vagyok buzi. El. Megint elment már Tristan. Hát ez az Isaac nekem nagyon ez az Isaac nekem nagyon kedvel. Szóval elmenj beléd? Nem tudok ezt elmenni tőle. Ezt tudom. Nem tudom tőle elmenni és... Hogy tudják őket. Beszoppantok téged. Ja. Na nézzük, mit kell csinálni ellene. Eye infestation. Ez törvényszerű, vagy hogy ez a korral jár, vagy netet? Ez tóra, hogy és talán de is a jó, csak egy mondatlan. Ne ügyeskedj vannak. Why don't you just look away? Miért nézek el tőle? Ulala, nem mondod. Az, hogy why don't you just look away? Ó, tényleg! Tényleg, Geci, tényleg! Mert egyáltalán nem szoppant be téged a... Gyerek, Zeb, most már várom a bant, mert véletlen megnyomtam a voice chatot. Hogy nem videózom? Most nem videózom? De videózok. Ja, jó. Az igen, mondjuk ki fogom szerintem vágni az ilyen kibelépegetést. Jössz mindent. Tudok venni egy új itemet. Tudok venni egy medkitet. Nem tudom venni egy medkitet, ha akarok. Egy cold bleacher-t tudnák venni. Ne vegyél. Szerintem meg az úton tudunk találni. Na. Skipper! Amúgy tényleg, most vagy rossz, hogy jobb a hangom, az azért van, majd vettem egy fejhallgatót, és akkor majd vettünk egy fülhallgatót, és akkor most egy fejhallgatót. Mindegy, van egy fejhallgatóm, és aznak van egy mikrofon, és abba pofázok, majd... Jó! Na, mert minden azt mondja, hogy jobb-e a hang, vagy szarabb, és akkor vagy talán meg tudom mondani valahogyan. Ezért tudnál a barátságnak is határa. Itt van helpjű, a kurva anyád. Let's go back to the video. A cold bleacher-t. Vedd egy cold bleacher-t. Nézd már, de nézd. Morci fejű.
Ez több vagy te, mint a Coolbridge-en, Mr. Yami. Csomó szép a fejem, ugye kurva állat. És belapapam ugye 10 dolcsit. Te mondtad, hogy lootoljak. Igen. Én nem belőltem tőled. Nem belőltem tőled. Úgyhogy nekem az sokkal kényelmesebb. Ne darra. Ja, ma meg is nekem van egy fényforrásom. Én abban harmadszor játszunk ezzel a játékkal nagyjából. Igen, tehát még ebben is újak vagyunk. Szerintem, amikor legelőször kipróbáltuk, azt kellett volna megnézni, az sokkal helyesebb. Egyébként ennek meg kell adni egy próbát, ez úgy jobb. Videóból. Videó nem adja meg azt. Adám, nézd. Hang vagy beszállni. Hang vagy belemenni. Arra van már! Ez már! Ugye csáp! Gyere a kurva zeldött! Sem Mónika! És te hogy lettél volna, mert én nem tudom, hogy kéne kimenteni téged, szóval. Hát csak oda mész el és kész. Jó. Oda mész, hogy tényleg, hogy help, és aztán csúcsul. Csúri Sándor. Ez már. Lő egy nyomorék. Bali! Vigyázz, itt egy tudacs. Krankenschwagen. Olyan Adám, Krankenschwagen. Balint, nézd, gyere ide. Nézd már. Csá Józsi. Hogy vannak a gyerekek? Nézd már ki, köszönöm. Nem itt van a Coolbridge-es szoba. Az amúgy kell az a szoba nekünk, ugye? Blokkcikot látsz feltenni. De miért nem engedi? Nem tudom, mi van abban. Ne spoilerezzünk már. Hát És videó csak én van. gondolom, hogy tudod nyugis lesz a mai nap. Rögtön elkezd velünk szomszédet fúrni. Ahogy szóval egy könyvben értek, úgy elkezdi beszarintani azt a izét. Még mehetünk tovább. Gyere, itt van Józsi! Józsi, bum. Hallod, bemegyek és kiszakítasz engem, oké? Jó, megpróbálok. És nyomni kell, csak egyszer kell vezet megnyomni. Csak gyere ide! Igen, ha ott írja, hogy help, akkor nyom meg, oké? Egyszer, nem kell ezt felmelni, Nem kell semmit. Csak segítsél már! Köszi Margit! A kurva szállat! Józsi! Egyébként ez tényleg így történt meg, és nem volt az egész megrendezve, az így történt meg, jó? Jó. De hihető volt szerinted? Mi? Hogy viáltál? Aha. Nagyon Véletlen belementem. volt. Nézd már! Srek ide húgyált. Nem. Józsi! Bárgya, itt van Józsi! Józsi! Nem ez vele menni, nem mersz oda menni hozzá. Nem segítesz ki. De. Nem. De. De. Akkor én kilépek egy jó időre, hogyha nem segítesz ki, és akkor végig a videónak elbaszom. Már basszol az egészet. Bár az, hogy horrorcrasset láttam, ahogy hívják ott. Menj. Köszönöm már Józsinak. English fel is. Mi hogy volt merzelő, nem a fiad? Tessék, megpróbál téged megszexualizálni. Merre kell menni? Nézd már! Gravitáció nem létezik. Ulala! A szabnautika! Ez a szabnautika! Nautic Siege-kor! A Nautic Siege-kor, így gyerek. Hát nem így meg azért ilyen brainrot, mert mindig szidetozik. Akik magyarok között tudják mi az. Merre kell menni? Szeretem fölfele. Szerintem Nem! Kurva. A kanús anyját. Hagyta volna el. Erre kell jönni? Erre. Beszólt, elástam, ja?
Beszólt, elraboltam, megérőszakoltam, elástam. Elvileg valaki akkor így ott nyomott le, meghalt olyan játékban, megkereste ezt a játékost, és megölte. De... Hozzá meg két évre börtönt kapott. Voilà. Tényleg kapott. Újabb férfiak. Szerintem a férfiak most már egyre Na gyere, csinálj meg a Plain Sight achievementet. Nem. Adam, ha elbújsz, meleg vagy. Nem is bújtam el, nézd, itt vagyok. Hallottam a hangokat, a hülye gyerek. A fityám. Azt hiszem, hogy elfelejtett azt, hogy van fülesem. Szerintem a szörny hangját hallottad. Hát, hogy eltett túl amúgy? Elbújtam ottan. Hogy a rástén túlélem, izén elkötja. Nő kell. Leloptam. Nő. Ezt is belopom? Kurva egy fönciát. Nézd, ezért többet. Mit én csináltam be azért többet? Gambling. Gambelingo. Napsi gamble. Daru! What the fuck? Na de most egyszer ne szórakozzam már ilyen az én videóban nem ad már rá. Jó nagy zsír. Szállam alaikum. Ez már. Kész szó éhes. Oké. Nézd már! Nézd már! Nézd már! Smudge! Feleségem is mindig szokta mondani, hogy Zsolt mozdulj meg és tényleg sportolj többet, már nálam, hogy 50 csatlázik az a nyelvi, Anyám! keresztül. És sportol gyakorlatilag a folyamán. Anyám! Haha! Elmigráltam előled. Jobban fel tudod tartani, így szények akár a hölgyekkel. A nem képes életkor, amikor megfigyelmet, hogy a tervét megtezenek keresztül bennek. Where to go, I lose to travel. Mint Tower. Made in 9/11, És mi az? aztán tehát magam nem mondja a külsővel való foglalkozást. Nincs az fenn is. Többen járnak szerintem. Ha benéz, nem vagy buzi. Az összetett gymbe is, mint a fiatalok korosztály. Igen. Azt a kurva, kész szó ideges. Mi oldalunkon is kevesebb bejönnek fiatalként. Egy-két fiatal srác is, aki jár már hozzá preventíve. Most, hogy bementem. Nem buzi vagy. Jó, JK. Hey. English or Spanish? Most amikor mondtam. Kompát fasszát! Yeah. Correction, nézd, te úcsmány szar! Jobb, én egyre jobban bírom ezt a játékot. Minden eset én egyre jobban bírom. Battery. Igen, de a horror játékokat nem bírod mondjuk. Ne beszélt ma a klímventilátortól. Le. FNAF. Azért nagyon könnyen elcserélni. Amúgy mi ez az előző járás? Esküszöm. Milyen szar? Top 3, ja? Most jönne be. Ventilation. Emelre kell jönni. Van 2 is. Na melyikbe menjünk, Adám? Menjünk ebbe, vagy ebbe? Akkor menjünk, várjál. Az már kilutatuk. De pont nem látok semmit, de... Van flashlight-od? Nincs. Nekem... Van 2 betörím. Jó. Oh. It's out of juice. Jó, feltöltöttem egy kicsiket a... De itt van a hutyi, várj. A Itt van a... kulcskártya. Igen. De itt van a Carbridge-es szoba, szerintem az nem az megint. Nem az. Nem áll. Mi van?
Geci. Inglis. Szíd! Na, let's go. Azt a kurva. Gyere már! Na. Ja? Eleve is ilyen sötét van. Ez jól néz ki. Sikátor. Most éppen mondjuk le, hogy hívják egy 30 emeletes épületről. Big szervergépek. Na, hogyan kell megkelni őket? Miért nem hackeljük meg ezeket a szarokat? Úgy nézi, mint egy car breacher-be lehetne rakni. Azt mondja, hogy egy blokkert láttam. De minden csak lámpa jelvé. Megy. Az mi volt? Mi az? Láttam, hogy ilyen kész nélküli ilyen embert, hogy feljön a holtjék és elfut a picsába. Azt mint a rugós többé láttam volna. Az mi volt? Majd nézd össze a videót, és meg fogod látni. Nézd össze a videót. Oké. Gyorsan kirúgod, hogy ezt elmegyek nyaralni utána, akkor jó. Ádám Gaming elmegy Afganisztánba. A fád faszába megyek el mindjárt. Andigába. Hogy? Menj be. De ne hallok semmit, mert az a kurva azt mondja, hogy fölöttünk megfúr. A műsorszám támogatója az X-15. Nem ez lesz Balint. A műsorszám támogatója a Megrány. Melyik? Nem hallok biztos a hangokat. Akkor? Hát nem. Nézd már! Józsika! Gyere! I just want to return to the surface. Hát nagyjából. Mi vision, loser. Köszöntöm a kedves Lol. nézőket, jó reggelt kívánok! Egy hideg front közelében a medence piacon észak-nyugat felől, Ó. majd között el is. Ó. A medencét fokos Na. hidegmegyéshoz és szerint Nézzük itt mi van. Ma gomoly felhős napos időre Jó számíthatunk, napot! de ma is eleggel kialakulhatnak záporok, illetve zivatarok, és a Dunántúlon egyre nagyobb területen élénk Hangokat hallok. a csúcsértékek 31 és 34 fok között mozognak majd. Ezt Bazd. követően szerdán már Mi az? teljesen visszagomoly felhős. Szerintem felhős jöttünk ide. Ja. Készülhetünk csapadékos. Nem? Csupán 30 fok alatt Mi van? alakul Nem. a csúcsérték. Viszont a Hát, hogy helyen de pedig. visszatér a stabilitás. Az 4 fokot is mérhetünk. Itt az ajtó. Akkor csinálják fel valahogy. Kína a kék árny. Meg is van. Nincs, mondom, Kína a kék. Mert szerintem, ha ilyen csak égen mondjuk, akkor elég lesz egy vagy két rán. Miért Itt az csinál? Richard. Megvan már. Elég lesz ebből egy vagy két rán is szerintem, hogy ilyen csak égen megyünk. Én 2 videó vagy. Én bújtam is el. Ja, ide, ez itt a bújvó hely kell. Ha meghalunk, buzi vagy. Megetszi. Beszoptad! Még semmi. Olyan picsája! Sok galamb. Ez És van az ajtó. nem akarunk töltetni. Ó. Itt egy ajtó. Menjél bele. Fehéz. Hát nem nyílik. Hát. Ami nem nyílik a De- bújvó. Ó, erre. Ó! Csá! De köcsög amúgy, hogy nem érjük is. A középső ujjat neki. Lottúra kell menjek. Azt most akarom összefosni. Ja. Fú, és akkor ezzel is baszta a videót.
Pedig várjál, nem is oda videót, vagy figyelj, tudsz vágni videót, Bálint? Most én azt el akarja baszni a videót. Köszönöm! És akkor így ment az egész videó. Istenem. Hoppá! Apukám van a budin. Akkor nem megyek szarni. De most ide tudsz kivárni, meg nem hallom, hogy vége nincsen. Jó, akkor folytassuk. Most nem tudsz annyit várni. De tudok! Akkor még milyen nagy sietség. Megy a MÁV vonat. Csá! Végre elmenjünk innen ebből a szarból. Sikátor, bazd meg. Adám. Ha? I eat batteries. Hú, de kurváron. Fú, de kurva nem várom az öcsönes sajtót. Miért nem? De beszélem, hogy valami más lesz, ha a Dordból inspirálódtak. Igaz? Azt mondja, nekem lemerül a izém. Lentől, tehát most jön egy flashlight, vagy egy... És jaj, hát meg. És nem lehet látni semmit. Az... Ha? Nem látok semmit. Oké, most már látok valamit. Zűd lámpa, csináljuk csak gyorsan meg, logikai át. Ezek fedezzél fel, amíg én ezt a fogsz megcsinálom. Hogyan fedezzelek fel? De nem téged. Terepet. Várjál, ne. Nőtt van lent? Jó, szép. Ja, csak a víz lement. Aha. Nézd már, nyersabb víz. Afrika. Afrika ja. Quarter pounder, dollar pounder. Vigyázz, csak egy locker van szerintem. Egy sincs. Elhalt vagyok. Ah! Hanus! Segged! De kétszer, mi a fasz volt, hogy nem volt? Just embarrassing. Itt volt. A kurva anyárat amúgy meg. Itt van a holttestednél. Ja, rohadjál meg. Ja igen, azt tudom. Just stay out of sight. It's not that hard. Jó, menjünk. Na, köszi Ferri, mert kedves vagy. Akkor megyünk még egyet? Elvileg? Azt ott 3 kör menjen. Elég lesz szerintem 2 is. Van. Ne húzódjon el annyira a videó. Ebből vágni fogok. Akkor ennyi. Nem, mondom 2. Ez nem volt 2. De 2 videó van. Melyik volt már? Miért? Azt hittem, hogy 2-t mentünk. Nem, csak egyet mentünk. 2. Egyet. 2. Mentünk még csak. 2. Az volt a második, Ja, jó, amit most akkor- mentünk. Akkor vége. Köszönöm szépen, hogy megnézted a videót, mindenki egy lájkot, és írjátok fel, kommentétek, és valami hasonló horror játékot, amit ki akarjátok, hogy szenvedjünk. Iratkozzatok fel Ádámnak is a csatornájára, nem lesz link a leírásban, és ha akartok erről a videóról még másféle rész, esetleg hogy kivisszük, vagy valami, akkor dobjatok egy lájkot, köszönöm szépen, viszont